Ez az én kásám, ez 70 g talán, és 30 g fehérje, meg mindenféle földi jó. Hát ez egy kicsit nagyobb adag, Dávidé. Ez sóskaramellás, meg van benne fehér csoki, meg datoja. Yes, és 120. Jó lesz. Király, jó étvágyat hozzá. Ezt az egészet még lefolytom egy ilyen habos teljes kávéval. Csak hogy úgy érezem, hogy tele vagyok. Dávid nem iszik, mert nem akar ennyi koffeint bevinni. Dávid már ott. Jó, azt most nem kell Kávét tudni. is. Franco? Végeztünk az edzéssel. És akkor igazából nem ez volt az alapkoncepció, mert egy szívecskés mucsit akartunk, de ennek Gusztáv volt a ízje. Vagy jobban nézett ki. Na. Hát kezd volt. Olyan fragment, amit egyszer ettünk a Aha. karamellás? Tényleg, van sós karamellás is belőle, meg etres sajtoltás, ezek azért nagyon epik ízek. De szerintem ez is jó lesz, és képzelem. Reméljük. Uram? Köszönöm. Bele van Azért, folyva. aha, igen, de amúgy még a kocsiba is állt, hogy jöttünk az eleténen alulra. Hopp, Igen, az olyan lesz. rendben, nem baj, is Sikerül. szereltetezés. Na? Aztán kapok belőle. Nem baj. Ó, bakmi. Jó amúgy. Hol a kamera? Nem megy az influencerkedés, hogy szokták így valahogy Igen. fókuszáljon. Jó. Őt szokták jönni. Aha, megy. Aha, Jó, vagy- nem olyan gály, amúgy. Nem. Faszon édes, de. Jó. Ebben számomra egy csokis is nagyon finom lehet. Meg amúgy egy gyümölcsös is. Én a mocsit nagyon szeretem. Jó. Nyugodtan. Fog így élni, nem? Igen, nagyon jó. Aha, kicsit bele van gyógyulva, pedig még voltunk egy... Vagy hát még amíg hazaértünk. De amúgy jó, mert egy kicsit ilyen... Tehát azért elég puha. És a mocsifa édes jobban szeretem, mint a mocsit sajnos. Egyébként igen. Bár ez a friss mocsi a Szitosiba. Igen. És egyszer ettem, de az valamilyen fekete babos sztori volt ilyen frissben, és az is jó volt amúgy. Igen, mert az ázsiai kultúrában a bakpassza, az nagyon kb. Csoki töltelék, tehát hogy amit nagyon megkóstolni az UB, azt nem így ejtik, nem biztos. Tudod, az ilyen lila. Nem? Vágom egyáltalán. Ez azt hiszem, nem akarom butaságot mondani, ez ilyen valami burgonyaféle. Utolsó. Ilyen édes burgonya? Hát olyasmi. Ilyen is. Ja, aha. Persze. Akkor ezt így benyomtuk. De hát.
Amúgy jó, mert az alján olvad. Ja, mint Antoniát is benyomjuk. És befogadjuk, abban maradt a mocs is. Igénybe. Szerintem most csak keményítő. Az illúzió. Ó, hát darab, szuper. Ezek amúgy nagyon finomak. Nagyon bajos a aha. legkomolyabb, csak azt már sem nem látok. De a pisztáciás nekem a második. Igen, nekem is. Amire nem gondoltam, hogy jó lesz, és ezt amúgy először én a Brigitte-től kaptam a kondiba. Igen, nem hiszem, hogy küldöm. Két zacskót, igen, egy görögdínyés, nagyon görögdínyéset, meg egy almásat is. A görögdínyéset ettem meg, az almásot ajándékoztam Lének, és Én kólás lettem, és még az amúgy is jó volt. finom, igen, azért mert savanyú, az olyan, hogy nem illik a datójához, de Igen. Most még ilyen is lesz. Tegnap kaptam. persze már az izmoknak kell a fehérje, ugye? Ez is az enyém az utolsó? Én mó vagyok. Ön meg pláne. Így versenyenni szoktunk, amikor lesz modálul ezekről, én nagy elégedettséget érzek. Ma? Ahogy ette a kássáját. Ma is komoly amúgy. TikTokon küldtem, hogy picit meg kell mikrózni, pont kirakta egy csajszi. Csodál. Szeretem? Mindjárt most már. Jó ez így. Szóval Dávid eszi reggel a kássáját, én meg előtte betoltam. Persze az enyém az kicsit kevesebb volt, de amúgy nem sokkal. Olyan elégedettséget éreztem, hogy neked még van. Persze neki tök jó, hogy még van. Kukiszen ki? Nem, Oreósat vettem még. Ezeket Bence, vagy melyik? Nem az Oreós? Nem, az a második. A szpinabi torkás. Az nem volt. De... Ez is top. De nekem, amit Németországból kaptál, A pisztáciás. a pisztáciás, az nagyon jó. Nem adtam Petinek is egyet teremtőnek. Azóta. Ha jön a haverod hozzá 2 dobozzal, ezért... Azt a kollégémbe átvegye pisztáciásban, úgy hasonló, mert az is tele a pisztáciával. Nagyon jó. Betoltuk. Átöltözés, és jelentkezünk a következő helyszínről. Ahol megint enni fogunk. Mert ez csak, hogy kibírjuk addig. És ez a ronda párna csak benne volt. Na milyen a macsán? Jó. Ja, amúgy macsa következő. Sós karamell, vagy nem is te sós karamell. Tengeri sós karamell. Tengeri sós karamell. Az enyém epres. Amúgy nem ilyet akartam, de majd, mert hogy volt egy csomó tök jó különleges, de majd meglátjátok. Már aki megnézi ezt a videót. Hogy miért nem azt választottam, igen. De amúgy finom ez az epres, így az alján, csak már felkevertem. Dávid nikotint fogyaszt, szörnyű. Nikotinmentes. Ja, Vagy enyém vegetáriánus, még nem haraptam bele. Harap bele, nézzük meg, hogy finom-e. Cross section. Na nézzük azt a bulikót. Van serizes téma? De finom. Elkészültek a csigák is. Ez pekándiós, karamellás, ez red velvet, ez a kettő, ez magyaróvelyes lekváros, ez török magyarókrém, meg kókuszchips, ezek pedig mákos csigák. Szegény Dávid már nagyon enne. Én már lesokkolt, annyira jól néznek. Te nézel ki jól.
Megkóstoljuk őket? Melyikkel szeretnéd kezdeni? Én Ákossal. Jó. Kíváncsi leszek. Hát ez a Nagyon jó, baszki. cukorsok. Nagyon jó, ilyen puha. Hát igen, mert elég cuccos. Gyerekek. Mákos approved. Nagyon komoly. Elég jó lett a tésztája. Nagyon. Nem ilyen folytó. Pedig a sütőm egyébként nagyon rossz, úgyhogy amiatt izgultunk. Meg amúgy el is kezdett megégni. Dávid ott főzi a konyhába a kávét. Nem érezni amúgy, hogy füstöl a sütő. Nem? Nem. De amúgy nagyon szép. Vagy hát ilyen cuccos. Hát ez most pont nem egy olyan falat volt, de itt az enyém. Ezen látszik. Na mindegy, ebben leszünk valamennyit, majd kiderül mennyit. Rosszul létig. Aztán a következő etap, az most már Dávidé lesz. Ő fog főzni nekünk. Nekem. És az összes személyiségemnek. Igen. Na majd mutatjuk, hogy mennyit tettünk belőle. Puszi. Igen. Ez ugye olyan tízmes lenni. Meg mint ha te is. Illúzió. Na, Dávid a mesterszakács. Ebben mindjárt jön egy closer look. Kóstoljuk meg, és akkor aztán majd miután jól összegányoltam, megmutatom. Jó. Jó lett. Eljöttem. Tészta elbírt volna még egy percet, kicsit ilyen szemrátétellel szűrtem ezt le. Nem van. Az én hibám volt. Dávid ügyes volt. Jó lesz. Úgyhogy köszönjük neki. Hát én köszönöm. Szóval van benne cukkini, csicseri borsó, paprika, paradicsom, Dávidé szed, spenót, hagyma, fokhagyma és sajt. Igen, elég baba. Köszönjük szépen. Gyere, közel vagy. Dír. Pisamás banán. Igen. Csíros. Csinos.